diplomata úr, kopó vagy? Hallod, kopó vagy, öcsém, vagy mi vagy te? És még a NAV, annyira mohó, a NAV, még képes volt ráírni anyámnak a kolléganőjére is, kurva anyátokat. Menekülj, Isti fogad el a sorsod, menekülj, trollok próbálnak elkapni, menekülj, ugyan milyen éregyházad, menekülj, celibet kágyőz már megint. Basszam meg a retardált kurva anyátokat, egytől egyig. Püj, geci magyarok, jó? Menekülj, hely, nézz átad mögé, utolér a nap, ananász figyelme zárulhat a kör. Menekülj, hely, nézz átad mögé, utolér a nap, ananász figyelme zárulhat a kör. Kutuszkodsz, zaklatsz, fenyegetsz, mindent csinálsz, te kurva!